Mire alapozhatták a középkori történetek és mondák azokat a számtalan csodákat, amiken napjainkban már csak mosolygunk egyet, és azt mondjuk, ez csupán mese. Miként kerültek bele a történetekbe és az irodalomba a természet feletti, olykor misztikus, vagy akár azt is mondhatnám, hátborzongató elemek? Lehet-e ezeknek bármilyen valóság alapja? Legújabb tandemadásunkban ezen kérdéseknek fogunk utána járni vendégemmel, dr. Katona Tündével, az STE Germanisztikai Intézet német nyelv és irodalomtudományi tanszék docensével. Üdvözlöm a stúdióban, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó napot kívánok, köszönöm a meghívást. Ennek az adásnak az elején már említettem azt, hogy ugye itt ilyen, mondhatnánk úgy is, hogy misztikumról, egyfajta legendákról fogunk majd beszélgetni, és hogy azok a legendák miként szűrődtek be az irodalomba. Kezdhetném talán úgy azzal a kérdéssel is, hogy miért tekinthetjük, egyáltalán tekinthetjük a 12.-13. századi irodalmat akár egy ilyen történelmi fordulópontnak is, hogyha itt az európai, nyugat-európai és ha mondhatnánk úgy is, hogy német irodalmat tekintjük. Akkor ezzel kezdem a válaszomat, tehát hogy ez a 12.-13. századi időszak mennyiben jelent fordulópontot az írásbeliség, illetve aztán majd az úgynevezett, tehát mai szóval esetleg szépirodalomnak is nevezhető írásosság tekintetében. Ez az az időszak, amikor Európában, tehát és itt most nyugati részeket értem ez alatt, tehát francia, német területeket, ott egy újfajta világi jellegű kultúra alakul ki, az úgynevezett lovagi, udvari kultúra, amelyen belül, amelynek a keretein belül az irodalom különleges szerepet foglal el, a világi témájú irodalom, és ez együtt jár azzal, hogy maga a médium is változik, illetve úgy változik, hogy megmarad a régi szóbeliség, de párhuzamosan vele, vagy kis időbeli eltolódással az írásbeliség is megjelenik, tehát konzerválódik egy-egy olyan pillanat, ami a szóbeliségben egyébként folyamatosan jelen van, változik is, bár bizonyos elemeiben viszi tovább a konstans dolgokat. Ezt lehetne még tovább mélyíteni, de most a mi szempontunkból ez egyelőre elegendő. És a kérdés első felére válaszolva pedig azt szeretném elsőnek mondani, hogy ugye, tehát ez a fajta irodalom, ez nem az individuum megnyilatkozása, mint a modernitás. Tehát nem az önös értékeknek a bemutatása, vagy az önös gondolatoknak a bemutatása, én, mint író, amit belehelyezek a műveimbe? Abszolút nem. Annak is van szerepe, de más összefüggésben. Megjelenik az, hogy milyen formát ad a tartalomnak, hogyan zsonglőrködik verses, ritmikus, rímes elemekkel, milyen esztétikai elemeket visz bele. Ez mindenképpen itt van tere az egyediségnek, és persze bizonyos értelemben a tartalmat illetően is van tere az egyediségnek, mert hiszen, és erre fogunk majd kiukadni talán a beszélgetésünk végére, hogy amiről itt majd szó lesz, ez egy ilyen nagy, általános európai tudás és ismeret kánon, ami hömpölyög, forog, területről területre kerül átveszik, adaptálják, a saját felfogásukhoz alakítják. És tehát abból tudunk kiindulni, hogy itt van egy ilyen közös anyag, amire rácsatlakoznak a különböző népnyelvi irodalmak, és ennél fogva vándorolnak ezek az elemek. Például ilyen misztikus, csodás elemek. Olyannyira, hogy ezek az elemek még ma is jelen vannak. Tehát most ez jutott éppen nemrég eszembe, amikor egy ilyen szalagcímben olvastam, hogy, és ez most egy sajátos kitérő vannak még mindig ilyen elemek, amik akár így évszázadokon keresztül még mindig megfigyelhetőek, vagy még mindig előfordulnak, például az irodalomban ennyire erősen fennmaradnak? Nem az irodalomban ma. Hanem, tehát a minap botlottam egy ilyen szalagcímbe, hogy a Riemann sejtés a matematika szent grálja.
Na most hát ez ugye egy nagyon sajátos megfogalmazás, én a matematikához nem értek, beleolvastam a cikkbe, de elrettentem a képletektől, és, de rögtön megértettem, hogy mit akart kifejezni a cím, és aztán természetesen egy laikus számára is érthető szinten maga a cikk, mert hogy egy olyan különleges szakrális jelentőséggel, nagyon nehezen szakrális jelentőséggel bíró, nagyon nehezen megközelíthető, lehet, hogy soha el nem érhető dologhoz hasonlítja ezt a bizonyos matematikai problémát, mint amilyen a Szent Grál volt a középkorban. És ezt a mai ember is ismerheti, csak hogy mondjak valamit az Indiana Jones filmek egyikéből, vagy ilyen fantasy regényekből, ha nem is ismeri a középkori irodalmat, vagy tehát ezen a szinten különböző elemekbe bele fog természetesen, tehát nem kell feltétlenül egyfajta irodalmi ismerettel rendelkezni, sőt, irodalomtörténeti ismerettel, akkor is ismerheti egy ilyen populáris közegből. Tehát nem csak akkor voltak jelen ezek az elemek, hanem a mai világban is bőven, és adnak az adott kijelentésnek egy különleges pluszt. Egy olyan tartalmi pluszt, amivel figyelmet tud felhívni, köthet hozzá asszociatív módon, akár egyedi tartalmakat, és ezzel elérte már is a célját. És ami az én tézisem lenne most, az az, hogy ahogy a Szent Grál a világi környezetben úgy most jelen van, úgy a középkori irodalomban is már jelen van, különböző mondák, legendát nem mondanék, ugye itt műfaji különbségeket kellene tenni, de most legyen elég annyi, hogy egyfajta irodalmi közbeszéd tárgya, például a Szent Grál, vagy a szerelmi bájital, vagy a Siegfriednek a kardja, vagy bármi ilyesmi. Használjuk ki akkor a lehetőséget arra, hogy akkor nem is feltétlen legendákról, de ilyen úgynevezett csodákról, történésekről, vagy bármilyen olyan, ahogy ön is fogalmazta, közbeszédben szereplő elemekről beszéljünk most egy kicsit, amelyek beszűrődtek ebbe a középkori irodalomba, és akkor egyúttal pedig meg is kérném arra, hogy akkor nevezzük nevén a gyermeket, ha lehet így fogalmazni, tehát nevezzünk meg különböző műveket, amiknek ugye különböző történetei pont arra alapszanak, hogy ahogy ön is fogalmazott, egyfajta ilyen közbeszéd járt akkoriban, mert nyilvánvalóan a csodát és az ilyen különböző, mondhatnám azt is, misztikus elemeket nyilvánvalóan az ember nem csak egyik pillanatról a másikra találja ki, hanem ilyen bizonyos megfigyeléseken is alapulhat, gondolom ezt én. Megfigyelésen, igen, ez egy nagyon jó hívószó. Megfigyelek valamit, amit nem tudok elhelyezni a világomban. Nem értem. Látom, érzékelem, de nem tudom a magyarázatát. És akkor erre kitalálok magyarázatot. Például milyen lehet ez? Például az Alexander román, tehát a Nagy Sándorral kapcsolatos, tehát a Nagy Sándorról szóló különböző művek az antikvitástól kezdve, de a középkorban is, hiába pogány szereplőről van szó, akkor is megtalálta az útját, hogy belekerüljön a középkori, tehát a virágzó középkori irodalomba. Tehát ő, mint nagy hadvezér, nagy hódító találkozott idegenekkel, teljesen más etnikumokkal, ma úgy mondanánk kultúrákkal, és így tovább, és így tovább. És ezeknek a találkozásoknak a leírása az úgy zajlott a befogadó számára, hogy az idegent idegenül jelenítette meg. Tehát például, hogy olyan lényekkel találkozott, amelyek ugyan emberformájúak, de nincs fejük, hanem a mellkasukon van egy darab szemük. Vagy kutyafejűek. Emberformájúak, de kutyafejűek. És akkor itt megint van egy hívószavunk, akár utalhatnék a magyar hagyományra is. A magyar szóhasználatban, nem tudom, hogy manapság mennyire ismerős, de nekem még teljesen természetes, hogy például a magyar történelmet illetően a 12.-13. századra jellemző mongol
hódítások után kutyafejű tatároknak hívták ezeket a hódítókat, és így tovább. Tehát ezek nem ezek átszüremkedtek ebből a hagyományból. A szóhasználat erejével mondhatni például, azt, hogy az igen. ismeretlent egyfajta erővel is ruházza fel ezáltal, abszolút, lehetne akár igen. így is mondani. Meg ugye, amit nem ismerek, azt megpróbálom a saját világomban elhelyezni. És akkor, mivel furcsa, idegen, fenyegető, és ilyen jellegzetességekkel ruházom föl. Ha már említette az antikvitást, akkor beszéljünk egy kicsit talán arról, hogy miként hatott az antikvitás a középkori irodalomra, ha bármilyen fajta kölcsönhatás megfigyelhető ezen tekintetben, akár a stílus irányzatokat tekintve, akár a közlésmódot, akár a megjelenő motívumokat például, vagy történetmesélési stílus, tehát milyen nagyobb összefüggéseket vélhetünk felfedezni? Adaptációról van szó, tehát ez egy nagyon fontos kiindulópont. A tanult, iskolázott emberek ismerhették a keresztény középkor klasszikus korszakában is természetesen az antikvitás műveit. A kereszténység gondolatvilágán belül természetesen óvatosan kellett ezeket kezelniük, tehát adaptálták őket. Tehát a német irodalom is rendelkezik olyan úgynevezett regényekkel, nevezzük így őket, amelyek klasszikus antik történeteket mesélnek el, ugye már az említett Nagy Sándori életrajz vagy történet, vagy Éneász története, Róma alapítása, ezeket mind a saját profiljukra formálják, és újra mesélik. Tehát a fő cselekmény sor az megegyezik, természetesen nem hamisítják meg, de hogy milyen tulajdonságokkal, plusz tulajdonságokkal ruházzák föl például a figurákat, ott már van mozgásterük, és ezt meg is teszik, hogy ismerős legyen a saját közönségük számára. Tehát Théba román, Éneász román, Alexander román, és így tovább. Tehát ezek a nagy témakörök, amelyek a német irodalomban is jelen vannak, és természetesen nem csak, tehát a francia irodalomban is, a párhuzamosan létező francia irodalomban is, és így tovább. Mi miatt számítottak ezek ekkora korszakalkotó műnek? Tartalmi szempontból számítanak annak? Mondani valójukat számítva, vagy mondani valójukat véve számítanak annak? Vagy pedig amiatt, mert olyan dolgokról mesélnek, vagy olyan stílusban mesélnek, ami miatt újdonságnak számítottak ezek akkoriban, vagy esetleg úgy változtatták meg a közgondolkodást? Csak itt pusztán feltételezek itt különböző kérdéseket. Tehát nyilvánvalóan már akkor is megvolt az adott korszaknak az adott irodalma, mint ahogy a modern kornak is megvan a saját irodalma. De mégis megfigyelhető az, ahogy ön is említett, hogy ezek ténylegesen egy ilyen kiemelkedő, irányadó művekként szolgálhatnak számunkra, meg nyilván a kutatók számára is, akik ezeket adaptálják. Egy kicsit talán nagyobb hangsúlyt kapott ez az antikvitás téma a német irodalom tekintetében, mint amilyen valójában volt a korában, de ez nem probléma. Mert valóban hatottak, és például az egyik ilyen szinte kriminális esetnek tekinthető példát szeretném itt megemlíteni. Heinrich von Feldeke például Éneász történetét dolgozta föl, és nagyon érdekes a történet. Tehát kb. 10 évre eltűnt a kézirat. Ő maga, tehát maga a szerzői kézirat, úgymond, tehát magával vitte egy nagy udvari eseményre, és ott szőnyszálán eltűnt. És körülbelül 10 évig nem került elő, és akkor egyszer csak, tehát akár egy bűnügyi történet alapját is szolgálhatná. A lényeg az, hogy előkerült, és az egyik meghatározó, tehát ezen a témakörön belül az egyik meghatározó műről van szó. De valójában mind ezek az antikvitásbeli történetek, mind azt az aktuális gondolkodás formát
gondolkodási módot erősítik, amik akkor a nemesség körében, az udvari, lovagi kultúra keretein belül fontos volt. Tehát az irodalom az ezt szolgálta, ezt a fajta ideológiát, kultúrateremtő és kultúra erősítő volt, és hát természetesen a kereszténységhez kellett igazítani. Hogy mi volt ebben a vonzó, vélhetően az, hogy olyan igazságokat lehetett vele kifejezni, ami bár pogány időszakban történt dolgokról mesél, de lám-lám a kereszténység gondolat konstrukciójába is belefér. Mennyire összeegyeztethető akkor a kereszténység konstrukciója, ezen kívül pedig a misztikum és a bármilyen fajta csoda és történés. Gondolok itt például, akár megemlíthetjük ugye az Arthur legenda, az Arthur mondakört is, amiben ugye a sárkány, Pendragon, tehát hogy megjelenik valamilyen formában. Hogyan egyeztetőek ezek a motívumok össze ezzel a vallási irányzattal? Milyen forma mentén lehet ezeket egy történetben elmesélni? A Pendragon legenda, tehát az Artusz, én a német formát mondom, mert arra áll rá a szám, bocsánatot kérek. Szerintem azt is közösen megértjük, majd természetesen igen, szakmai ártalmak, lehet, hogy is fogalmazni. Igen, szakmai előny. Így van, így. Tehát valóban, tehát a monda részét képezik ezek a csodás, mitikus alakok, a sárkány később a Nibelungenliedben is, illetve a Nibelung mondában is, nem később, hanem párhuzamosan ezzel felmerül. A kereszténység, a keresztény hagyományon belül a sárkány az sokrétű az értelmezési lehetőség. Az egyik értelmezési lehetőség a gonosznak vagy a kereszténység előtti hatalommal bíró, akár fenyegetéssel is élő lénynek a szimbóluma lehet. A német irodalomban 2 Artusz regényt ismerünk mindössze, és ezek már a klasszikus Artusz hagyománynak a fő sodrába illenek. Tehát nem a mondai előzményeket tárgyalja, hanem Artusz már az ideális uralkodó, a legnemesebb, a legtökéletesebb, a legkiválóbb lovag, és az ő kerekasztalánál ülő egy-egy lovagnak a történetét mesélik el ezek a művek. Ugyanígy a francia irodalomban is, tehát onnan adaptálja a német irodalom mindössze 2 regény erejéig, és mondom, tehát itt a sárkány speciál ezen a területen nem játszik szerepet. Itt ezzel nem tudnak, az Excalibur sem játszik szerepet, hiszen az Artusz saját történetének a része. A lovagi kultúra viszont az egyes lovagnak egyfajta fejlődési, alakulási történetét meséli el, hogy a lehető legkiválóbb legyen ő is, méltó az Artusz udvarhoz. Mai szavakkal élve talán ezt úgy is mondhatnánk, hogy a karakter fejlődését mutatja végig bizonyos szereplőknek. Egyébként ugye a mai történetmesélésben szoktuk ezt használni. Amondó vagyok, hamarosan térünk majd ki arra, hogy ez milyen jellegű értékválasztás, vagy milyen jellegű értékek közvetítése az adott korszakban, amit a kutatók is megfigyelhetnek, de mégis menjünk egy rövid reklámra. Köszönöm szépen! És a kedves nézőknek is üzenem, ne menjenek sehová, most egy rövid reklám következik, de már is visszatérünk. Ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki úgy mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya, és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, vagy ehhez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként.
Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok e felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpel nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezet, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mint a következőre behozott. Tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korponyi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. Adásunk reklám előtti részében már egy kalandos, misztikus, középkori irodalmi utazásra vittük Önöket, de amondó vagyok, folytassuk ezt az utazást együtt. Említettem, hogy vendégem a stúdióban dr. Katona Tünde, és még a reklám előtti percekben beszélgettünk arról, hogy majdan felteszem én azt az ominózus kérdést, miszerint milyen értékeket közvetítenek ezek a történetek. Ugye itt a végén ugye az Arthur mondakörrel zártuk, ugye a lovagoknak az életvitelével, úgynevezett karakterfejlődésével, de ettől függetlenül mégis jó lenne arról beszélni, hogy ezek milyen jellegű értékek, amelyeket a középkori irodalom közvetít a társadalom felé, és hogy milyen módon szándékozik ezeket közvetíteni. Igen, az udvari epikának a német irodalom adott történeti szakaszában ez a két mű két nagyon jelentős műnek számított, illetve utólag mindenképpen annak tekintjük. Ez egy más kérdés lenne, hogy a kortársak ezt hogy tudták befogadni, illetve terjeszteni, de a lényeg az, hogy mindenképpen hatottak, és hogy milyen értékeket közvetítettek. Tehát említettem már, hogy ez a fajta, az udvari lovagi kultúra, irodalom mindenképpen egy szűk társadalmi rétegnek, a nemesi társadalomnak is a legfelső rétegére vonatkozó kultúr elem volt, vagy kultúrjelenség volt, és hát azt a célt szolgálta, hogy szórakoztatva tanítson, tanítva szórakoztasson, okítva, nevelve azokat, akik hallják, hiszen ezek nem olvasott művek voltak, hanem elsősorban elmesélt, előadott, recitált, elénekelt, sokszor csak részleteket előadott művek voltak, különleges alkalmak során, ünnepi alkalmak során, tehát az irodalomnak jelentős funkciója volt a nemesi társadalmi életen belül, amikor kiemelkedő alkalomból a templomba járás, vagy a templomba menetel mellett, a nagy lakoma előtt esetleg, meg a lovagi torna után összegyűlt a társaság, az udvari társaság, és meghallgattak minedalokat, vagy történeteket előadva. És
ezzel tudták azokat a bizonyos lovagi ideálokat, erényeket exemplaritással megjeleníteni, azzal, hogy tanulságos történeteket mondtak el, olyan fajta történeteket, amikor is az adott személy, akinek a történetét mesélték, már eleve egy elit részeként jelenik meg, már eleve rendelkezik lovagsággal, tehát egy bizonyos neveltetési, oktatási habitussal már rendelkezik, tehát túl van ezeken, lovaggá eltűzték, stb., de még nem teljes a kép. Nem felel még meg az Artus-féle ideálnak. Valami még hiányzik. Valami még hiányzik. Mi hiányzik? Tehát ez, amivel rendelkezik, ez még csak egy ilyen, mint egy ilyen kabát, amit ráraktak. Ő neki abban még bele kell nőnie. És akkor tevőlegesen kell ezt valahogy bizonyítania, párviadalok formájában, megfelelő viselkedési szabályok alkalmazásával, és így tovább. És kell, hogy szerezzenek egy hölgyet az oldalukra, aki természetesen mindig a legszebb hölgy, és aztán ezzel a legszebb hölggyel bevonulnak az Artus udvarba, ott mindenki elismerően nyilatkozik az eddigi teljesítményről, a hölgy szépségéről, a lovagnak a derekasságáról, és véget érhetne a történet. És nagyon érdekes, ez a lovagi regényeknek az első harmada. A meglévő történet 2/3 ezután jön. Miért? Azért, mert ez egy ilyen látszólagos harmónia, olyan állapot, amit hát úgy tűnik, hogy valóban, tehát ez most már akkor már minden rendben van, és akkor egyszer csak történik valami. Nem kihívás, vagy hanem elfelejt valamit a lovag. Két alapvető dolga van az Artus lovagnak. Egyrészt folyamatosan lovagi kihívásoknak megfelelni, másrészt pedig a minének, az udvari szerelem étoszának megfelelően hódolni. És a két német Artus regényben az egyikben az egyiket felejti el a lovag, a másikban a másikat. Tehát az egyikben elfelejt a lovagi kötelezettségeinek eleget tenni, mert annyira szereti a feleségét, hogy nem tud elszakadni tőle. A másikban pedig elfelejt hazajönni a lovag a lovagi kaland túráról. És a lényeg az, hogy a mindenkori regénynek a második tehát az utolsó 2/3 arról szól a történet, hogy szembesül ezzel a hiánnyal, vagy ezzel a vétkével, és ezt rendbe kell hozni. Tehát ettől kezdve tudatosan cselekszik, és rendbe teszi a saját renoméját, valamint mindazt, amilyen erénnyel rendelkezik, a közösség szolgálatába. Tehát nem csak önösen a saját státuszának a megerősítésére fordítja, vagy arra törekszik, hanem hogy a legvégén mindenképpen az kell, hogy a közösség javát szolgálja. Ez egy rendkívül fontos üzenet, amit irodalmi öltözékbe bújtattak, és nagy sikere volt. Egy kicsit az érzésem, mintha itt beszélnénk ugye világi kötelezettségekről és személyi kötelezettségekről, vagy akár úgy is fogalmazhatnék, hogy van a kötelezettség és van a szerelem. Különösképpen egyébként ez az érdekes, egy híres író George R. R. Martinnak az egyik regényében van egy olyan idézet erre, amit most angol nyelvről próbálok valahogy így lefordítva átadni, ami pedig úgy szól, hogy a szerelem az a kötelezettség halála. A szerelem a kötelezettség vége, hogy a kettő hogyan ütköztethető egymással, vagy pedig ugye itt is megfigyelhető ez a kettősség, hogy a szolgálatom, akár úgy is lehetne fordítani, hogy a szerelem a szolgálat halála, és tehát, hogy a szolgálatomat tartom, vagy pedig a szerelmet tartom. Amondó vagyok, hogy ugorjunk egy témakört, ami pedig
különböző eredet történetekkel és előzetes kultúrákkal kapcsolatos, mégpedig itt összevonnék 2 témakört. Egyrészt beszélhetünk ugye ír-kelta hagyományokról, másképp pedig ugye beszélhetünk az úgynevezett germán, skandináv-germán hagyománykörökről. Megfigyelhető-e ebben az időszakban, ebben az irodalmi irányzatban, hogy ez a 2 különböző helyen tartózkodó irányzat valahogy úgy koexisztál, együtt létezik, vagy pedig valamilyen formában mindegyiknek különböző motívumai benne vannak ebben az irodalomban? Mindenképpen, igen. Tehát az ír-kelta hagyomány az a német irodalomban, mert ugye csak erről tudok nyilatkozni, a Tristan és Izolda című szerelmes regény formájában van jelen. Természetesen minden az udvari kultúra keretein belül működik. Tehát ott van arra lehetőség, hogy megint csak a tökéletes lovag, a lovagnak a különböző irányban működő, illetve elvárt kötelezettségeit, szolgálatait, ez egy nagyon fontos hívószó, hogy szolgálatnak tekintettek gyakorlatilag minden tevékenységet, amit elvárt tőlük az adott társadalom, és Tristan ennek abszolút megfelel, sőt, még túl is mutat. Persze nem tökéletes az egész, háttere, tehát a saját születése, története, aztán ahogy belekeveredik az Izoldával való szerelembe, nagyon komoly lojalitás, törések, határátlépések történnek, és ugye a szerelmi bájital az, ami itt tesz egyfajta nem megoldást, hanem az indítja el gyakorlatilag az összes szabály vétséget kettejük vonatkozásában, és hát bár van egy nagyon komoly része a regényen belül annak, hogy a szerelmet isteníti, szinte ilyen szakrális helyet teremt a szerelmesek számára, de hát tudjuk jól, maga a szerelem tragikus véget ér, a kettejük szerelme tragikus véget ér. Tehát ez egy nagyon érdekes mű az adott irodalomtörténeti kontextuson belül, hiszen nem engedi meg, hogy a szerelem mindent legyőzzön, viszont hiszen belehalnak a szerelmesek, és hát valóban nagyon komoly dilemmákon mennek keresztül, csalniuk is kell, hazudniuk is kell, tehát ez azért a hallgatóságban is folyamatos reflektálást válthatott ki valószínűleg, és mivel valószínűleg ezek a reflektálások megtörténnek, ezt alátámasztja az, hogy nagyon kedvelt történet volt. Ez az egyedüli, ami az ír-kelta hagyományból a német népnyelvű középkori irodalomban ebben az időszakban megvan. A másik skandináv-germán vonal az erőteljesebben van jelen, és kimutathatóan, akár ha úgy tetszik, statisztikai módon is bizonyíthatóan rendkívül kedvelt volt, és ez a Nibelungen ének története, amely nagyon sokféle történetet ötvöz magában, és az egyik ilyen az Siegfried és Brünnhildnek a germán mitológiából átvett előtörténete. Mielőtt rátérnénk az utolsó témakörre, még azt a kérdést engedje meg, tanárnő, hogy miként vélekedik ez az irodalmi irányzat a szerelemről és a szenvedésről? Mi figyelhető meg a művekben, mint értékek például? Tehát, hogy mi figyelhető meg, hogy ahol szerelemről van szó, ott az egy úgymond sikeresen bevégeztetett szerelem lesz, tehát ez a úgymond boldogan éltek, míg meg nem haltak, hogyha nagyon egyszerűen akarok fogalmazni, vagy pedig pont az figyelhető meg, hogy az igaz szerelem nem egy elérhető ebben az időszakban még, hanem szenvedés árán, és a szenvedés alatt pedig igazából arra gondolnék, hogy miként érzékelik és értékelik például a szereplők az adott művekben azt, hogy nekik valami miatt szenvedniük kell.
Nehéz kérdés. Nagyon nehéz kérdés, mert az udvari kultúrában a szerelem mást jelentett. Illetve nem csak azt jelent, természetesen ezt az emocionális oldalt is jelentette, de nem csak ezt, hanem egyfajta rajongást talán? Nem, vagy? Tehát a külsőleg igen, tehát hogyha a Minnesängre gondolunk, akkor természetesen a férfi szolgálja és hódol a nőnek, és azzal, hogy szeretné a kegyeit elnyerni, és így tovább. A hölgy pedig egy ideig fogadja a hódolatot, meg a szolgálatot, aztán egyszer csak azt mondja, hogy eddig és ne tovább. Ez egy nagyon érdekes társas játék. Lehet így is társas, nem mai értelemben, hanem ennek a társadalmi rétegnek egy bizonyos szabályok mentén elfogadott és alkalmazott játéka is a nemek között. Nagyon fontos, hogy férfi és nő, és mindegyik nemesi származású legyen, hogy egyébként egymáshoz képest hierarchiában hol tartanak, ez is lehet egy szempont, de én egy más nézetet vallok. Ilyen szempontból ez nem, az inkább a francia irodalomra, a troubadour költészetre lehet talán erőteljesebben érvényes. A németben ez nem annyira, nem ez a hangsúlyos, hanem az, hogy a nő, a hölgy megjelenít egy non plus ultra ideált, a férfi pedig ezt a non plus ultra ideált szeretné elérni. Ezt beöltöztetik egy ilyen szerelmi, udvarlós kontextusba. És ezzel játszadoznak. Ez hoz létre irodalmi műveket, ez hoz létre elképesztően gyönyörű esztétikai esztetikával rendelkező alkotásokat. De ez nem az a szerelem, amit mi ma értünk. Persze minden élő ember ismeri, ha szerencséje van. Érzést, igen. igen. De alapvetően nem ez van a középpontban. Ez egy ilyen külső, ez egy ilyen ezzel lehet rácsatlakozni, és aztán mindenki, a férfi, a lovag azonosul az ő szerepével, a hölgy pedig a neki megfelelő szereppel. Ez a Minnesang. Az epikában kicsit más, ott is minének hívják, minéről van szó, de más a funkciója az epikában, hiszen valamiféle uralkodó, fejedelem, előkelő, nemes lovagról van szó, akinek egyebek mellett az is a dolga, hogy dinasztiát, legitim dinasztiát, vagy vigye tovább a már meglévő dinasztiát, vagy pedig ő maga alapozza meg, és ehhez egy megfelelő hölgyre van szükség, aki minden szempontból fedhetetlen, és majd legitim társa lesz, és a házasságba megy tovább az a bizonyos szerelmi történet, udvarlásos, hódolatos, szolgáló történet. Tehát ott más a helyzet. Na most ezekben lehet már a mai értelemben vett szerelemről szó, és például pont a Nibelungen, az én megítélésem szerint pont a Nibelungenliedben van arra példa, hogy a két szerelmes, akik először még csak egy ilyen hivatalos ilyen megállapodásos helyzetben vannak, tehát Siegfried megjelenik és szeretné Kriemhild kezét elnyerni, nem is látta még, ugye ismerjük ezt a történetet, de tudja, hogy a világ legszebb hölgye, neki, mint kiváló lovagnak pont megfelelő, és mint királyfi szeretné a családja dinasztiáját továbbvinni. És akkor el is megy Wormsba, és megpróbálja megszerezni Kriemhild kezét. És aztán elindul egy nagyon bonyolult történet, egymáséi lesznek egyébként, és nagyon szeret. Tehát ott igazi szerelemről van szó. Nem csak arról van szó, hogy külsőre és bizonyos született tulajdonságaik révén egymásnak teremtetnek, hanem valódi érzelmek kötik őket össze, ellentétben egy másik házaspárral, a Gunther és Brünnhild házasságával, ahol érzelmeknek nyoma nincs, sőt,
Inkább másfajta érzelmekről. És és bocsásson meg, mert a másik hívó szó az a szenvedés volt, amit említett. Ez a csodálatos szerelem kettejük között rettenetes szenvedésbe fog majd torkolni. Mindkettejük esetében, de utána a Nibelungenlied története az egész burgundi dinasztia kiirtásával, lemészárlásával zárul, és mindennek tulajdonképpen ez a szerelem volt az alapja. Akkor talán elmondható az tökéletesen zárszóként, hogy szeretünk és szenvedünk, mert szeretünk, de akár lehet ezt fordítva is mondani, különböző értékeket közvetítve nyilvánvalóan ebben az irodalmi ágazatban is, ami láthatóan évszázadokon keresztül ránk is maradt. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta tanárnő a meghívásunkat. Én köszönöm. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy ebben a tandemadásban is velünk tartottak. Tartsanak velünk legközelebbi adásainkban is, viszontlátásra!